Na még egy kicsit adjunk neki. És elhal. És a többi kis bunkó, most minket békén hagy. Menjél innen el. Jó, csak engem hagyjatok békén. És most feltételezem mintát kéne belőle venni. Jó nagy ronda, rendellenes mintát, tartalmas szöveg. Az viszont kell. Jó, hol van Kaiser? Itt van Kaiser. Gyere ide. Rendellenes minta eltávolítva. Megint meg vagyok fagyva. Visszatérés a 441-es bázisra. Volt nekem több bajom is van ám, hé. Csonttörés, minden. Első segély. Csonttörésre. Nagyon jó. Fagyásra van-e valamim? Ó, ez mindenre jó. Nagyon jó. Most már nagyon kemény vagyok. Merre kéne mennem amúgy? Aha, ott föl. Jó gondoltam. Remélem már nem jön szembe semmilyen meglepetés. És már vissza is érünk ide. Megbeszélni az eredményt. Na cső! Got pretty frantic on the comms towards the end there, but it sounded like this was a success. Got everything we need to put this plan in motion. Az biztos, Kaisernél van az összes minta a raktárban. Ah, this place for them. Now, my connection might have gotten a bit fuzzy there, but do I have it right that Vay Victus knew about this damn plant? That's what it sounded like. Guess the old Admiral must have told someone what he learned. Even he's not clever enough to pull off an attack like that from the great beyond. Na, hazudjunk, igazad van. Vay Victus nem lehetett benne a támadásokban. Valójában nem zárhatjuk ki, valaki életben van, és a UC nem. Rengeteg gyanúsított van, az biztos. That's putting it lightly. But it's clear someone knows about the plant and realized what ends it could be put towards. Captain, we need to get these samples back to the lab and verify we'll be able to handle cleaning up the leeches as well as the terramorphs. But in the interim, do you think you could look into what we uncovered? See if you can turn up any information on who might have committed the attacks? If it were me, I started the scene of the crime. New Atlantis. Persze, utána nézek. Thank you, Captain. Once you finish your investigation, we'll meet you outside the cabinet chambers. They're gonna want to hear this. Take care of yourself. No telling who might be involved. 14.400 kredit. Sok szerencsét a tényfelváró küldetéshez. Köszönöm szépen, beszélj Via Victisszel. Azt mondja, hogy
kaptunk képességpontot, amit el kéne költenünk. Diplomácia, megfélemlítés, izoláció, fizika. Fizikánál sikerül? Mit sikerült? Vitalitás, gyógyítás 200 sebzés, növeli a maximális életerőt 20%-kal. Kérem szépen, köszönöm szépen. És akkor megyünk is új Atlantisra. Alpha Centauri. Úgy oda szeretnék landolni. Védelem regenerálódott. Nagyon jó. Mi a státuszom? Védelem regenerál... Jó. Vissza kéne ültöznem a szép kis rucimba. Így. Nagyon jó. És már mehetünk is. Ó, van nálam egy nagy csomó cucc, amit el kéne adnom. Mert amúgy meg fog enni a fene. Így eladó, sztár, vásár, eladás. Egyebek. Kell. Nem kell. Nem kell, nem kell. Lőszerek azok kellenek. Ez nem kell, nem kell. Ezt majd kipróbáljuk, ez kell, kell, kell. Mi ez? Kell, bandás, kell. Hát, passing profi finomított soti. Majd kipróbáljuk. Kell, kell. Nem kell, ez kell. Ezt használtuk. Kell. Hát... Szerintem nem kell. Az kell. Harckés, nem kell. Nem kell. Mobilizer, az kell. Idegen genetikai anyag maradhat. Nem kell. Nem kell. Igen, eladom. Ez nem kell. Igen, vidd innen. Ez sem kell, vidd innen. Az kell. Jól van, így már elég könnyűek vagyunk egyelőre. Ó, megoxigénezzük magunkat, azt már futunk is tovább. By the way, you will be scanned as you enter the city.
Hova kell? Föl kell menni. One day, Akkor I'm gonna az... leave New Atlantis for good. Akkor az... lift lesz. Egy szakasz. Menjünk beszélni Paterral, aki elég nagy geci, mint kiderült. Vannak az következő lekérése. Well, what a pleasant surprise. When I heard you and Hadrian were headed for Londinian of all places, I presumed you must be onto something big. Did you find what you were looking for? Megám. Ó, tényleg. És még sok minden mást is. Ha játsza a hülyét. Tudjuk, hogy maga állt az új Atlantis és a Tau-Ceti elleni támadások mögött. Nem is tudom, van valami, amit el akar mondani a Londonianban töltött idejéről? Hát kérdezzük meg tőle. I haven't been to Londinian in many years. Why? Is there some way I could be of assistance? Were you able to recover what you were looking for? Good news then. So, what exactly are you doing here? Plenty still to be done in defeating the Terramorphs, no? Találtunk egy felvételt önről, melyen a terrormorfok fegyverként való használatáról beszél. Tudom, hogy részt vett a Tau-Ceti és új Atlantis megtámadásában. Kérem, hagyják abba, meggyilkolták a UC polgárait és ezért meg fognak fizetni, most pedig vallja be. Na, a legfelső. Arról van bizonyítékunk. Did you? Well, I don't know what you think you heard on this recording, but I sincerely hope you didn't come to the wrong conclusions. After all, given the Cabinet's current state of anxiety, they might misinterpret such a discovery to mean I could have been involved with the attacks. Perhaps I can convince you to keep this among us. Empatikus? Hallom a hangodon, Francisco, félelem. Félsz, mert tudod, hogy felfedeztek. Nincs több hazugság. Vald be, vagy átadom, amit találtam. Bocsássa meg, elmondom a kabinetnek, amit megtudtunk. Tekintse ezt esélynek, hogy tisztázza magát. Nem tervezem, hogy bárkinek is elmondjam, csak az igazságot akarom tudni. Hát... Legyünk empatikusak. You want to hear the words then? I did it. The Terramorph attacks on Tau-Ceti, New Atlantis, my doing. Years of coordination between my associate and I. Figuring out how to deploy the Lazarus plant's pollen outside of Londinian. Learning to synthesize it. Use it as a weapon. Now, being as clever as you are, I'm sure you have thoughts on why I might do such a thing. Nyilvánvaló, dühös vagy, amiatt, amit a UC tett veled. Kicsinyes bosszú, semmi több. Mert maga egy őrült és egy gyilkos, és azért ér, hogy halált árasszon. Hogy ilyen sokáig dolgozzon valamin, ez személyesnek tűnik. Nincs jobb módja, hogy megmutassuk a UC-nek, milyen halálos fegyverük van a Lazarus növényben, mint használni. Társult, kivel dolgoztál együtt? Empatikus? Oh, my revenge was far from petty, Captain. The attacks were a correction. When I discovered the plant, I did consider handing over what I'd found, but we were at war. And I couldn't risk information that dangerous falling into the wrong hands. So I ordered the bombing of the Londinian spaceport, fixing two problems at once. Halting the spread of the city's Terramorph outbreak, and sealing away knowledge of the plant's potential. Kérem,
Nincs olyan veszélyes titok, ami indokolná, hogy ennyi életet ítéljen el. Épp most mondta, hogy évekbe telt, mire használni tudta a Londonion kívüli üzemet. Semmiért ölted meg őket. Ezt az információt át kellett volna adni, biztosítani, hogy ne használhassák fel. Még a saját embereidben sem bíztál a UC-ben. Easy to say now, but at the time, I didn't know the Lazarus plant couldn't be plucked from the ground and used to cause even more death. I wasn't going to allow another dangerous variable to be added to an already catastrophic war. But then, as the war ended, my trial, my execution, I made a decision. After all, I'd given everything for the colonies. My life as I knew it included. And what did I get in return? Was there any effort by the UC to protect my legacy? My daughter's legacy? No. We were sacrificed when all we did was serve. So I kept what I'd learned and arranged the attacks to set things right again. My daughter, she becomes a hero. I become a trusted advisor, having found Kaiser, the research team, and cement my new position of influence when I hand them the name of the person responsible for the attack on New Atlantis. The dear departed Dr. Reginald Orlays, the associate who aided me all these years, and whom I always slated to take the fall. What luck he was stopped dead before he could hurt anyone else. Társát meg kinyíratta velünk. Decades on the run, brought to an end by another unlikely hero. You. Szóval megölte a UC polgárait, mert megsértette a becsületét. Maga beteg. Hogy találtad meg? Szóval én csak a takarító brigád vagyok? Biztos azt hiszed, hogy nagyon okos vagy. Orlász, miért hangzik ismerősnek ez a név? Hát mert azt nyírtuk ki, mert ő megkért, hogy nyírjuk ki, mert ennélkül nem adja át az információkat. Hogy tudtad mindezt innen koordinálni? És mi a fenét érdekli, hogy a UC tanácsadónak akarja-e magát? Szóval megölte a UC polgárait, mert megsértette a becsületét. Maga beteg. There are no heroes without a villain. I simply arranged the opportunity for us to overcome one and become the other. And we all benefited. It's why I had Orlays reprogram Kaiser. Had that old machine guide you to where I found the plant all those years ago. I went to great lengths to ensure your and Hadrian's success. And look at the results. I know for a fact the Cabinet's planning to honor both you and Hadrian once this is all done. Isn't that preferable to languishing away in obscurity? Running jobs on the tail end of nowhere for the Vanguard? With only the vague hopes of perhaps earning the right to buy a home in the well someday. Megtisztelnének azért, hogy eltakarítom a mocskotokat. Ha arra vársz, hogy megköszönjem, akkor egy darabig itt leszünk. Azt hiszem, ennek az egésznek volt némi haszna. Miféle kitüntetésről beszélünk itt? Na jó. Itt mi You're being honored takarítottunk. only because I arranged the situations where it could happen. Be grateful. And let's not forget the importance of our actual endgame. Eliminating the terramorphs. Securing knowledge of the Lazarus plant. What we've set in motion is going to protect thousands, maybe millions of lives. I'm simply requesting one more life be protected. Mine. I've already sent along the evidence of Orlays' role in the attacks to the Cabinet, leaving out my own involvement. All I ask is that you confirm as much to the Cabinet. Tell them that it was Orlays and Orlays alone. After all, I do still have a long list of threats to the UC. This needn't be the end of our good works together. Ó, ekkora geci az öreg. Még mindig próbál zsarolni. Remélem élvezted ezt a beszélgetést, mert ha egyszer elmondom a kabinetnek, valószínűleg ez lesz az utolsó. Tudom, nem tudom. Mit mondjak a kabinetnek? Köszönöm, gondoskodom róla, hogy minden Orlaysra szálljon.
Azt hiszed, csak úgy elfelejtem, hogy embereket öltél, hogy a jó tettedet véghez vidd? Miféle munkáról beszélünk? That is a pity, Captain. But I'm in no position to negotiate. Though we needn't be enemies, you and I. Just think about the opportunity I've provided here. There are more on the horizon. If you do the right thing. Beszélj Hadrian és Percival. Ez már megint a WC. Csak be senki az ajtót. Kabinet irodák. Na menjünk. És oda, hogy megyek. Hello, Izu. What's going on? Perfect timing. We just got in. So on our end, good news. The microbe and the acyles are both as effective against heat leeches as they are against terramorphs. Means either plan should work for clearing those critters off our worlds. Considering what the Lazarus plant is capable of, I don't think we can deal with those things fast enough. I already sent along info to the cabinet to get them up to speed. So what about your end? Did you find anything? Any leads on who might have committed the attacks? Na. Pia Victis volt, sikerült rávennem, hogy bevallja. Hazudunk, egy dr. Reginald Orles nevű férfi volt. Ő követte el a támadásokat. Igazából még mindig gyűjtök némi információt, majd visszahívlak. Hát ezt behazudjuk. Orles? Reginald Orles? He did this? I didn't think he was still alive. You're sure it was him? Pozitíven, a bizonyítékok már úton vannak a kabinethez, miközben mi itt beszélgetünk. That's some impressive work. So then give us the rundown. Where's Orles now? Were you able to bring him in? Hát... Egy kicsit kinyírtuk. Azóta küldetése, hogy behozza őt, megöltem őt. Akkor még nem tudtam, hogy mit tett. Fiszkó megpróbált megölni, ez volt az utolsó hibája. Vagy hazudunk, hol lesz halott. A dolgok rosszul alakultak, még mindig fel van rázva. Inkább nem beszélnék róla. Hát, megpróbált minket megölni, azt így járt. I see. It would have been good to be able to question him, but I've been in those situations. I'm sorry you had to go through it. Any idea why he might have done it? Or what he was doing with the plant? Nem vagyok benne biztos, nem találtam vallomást. Hazudjunk. Megtalálta a növényt, miközben Londoniában fegyveradatok után kutatott, és úgy döntött, hogy a UCA ellen használja. Vagy hazudunk. Azt hitte, helyesen cselekszik, amikor gondoskodik arról, hogy senki ne hagyja figyelmen kívül a lázergyárat. Ez közé. Aha! That makes sense. Plenty of abandoned tech for an old warmonger to pilfer there. Instead, he stumbles on the plant and finds the perfect way of getting back at the UC for trying to put him on trial. Decides to use the plant against the people that destroyed his old life. I can see that. Well, at least he won't be able to hurt anybody else now. Might be the best we could ask for, given the circumstances. So I guess there's nothing else to do but get this all in front of the cabinet. Unless there were other things we needed to discuss. This might be our last opportunity to talk things through before the cabinet weighs in on a decision regarding the terramorphs. Semmi más nem történt a részemről, menjünk oda. Melyik módszer felé hajlan a terramorfok elleni küzdelemben? Szóval mindkét megközelítés a világaink megtisztítására hatékony Headleachhez ellen. Milyen kockázattal jár, ha úgy döntünk, hogy visszahozzuk az Celest? Nem, megyünk, tárgyalunk. Then here we go.
Címezze a kabinetet. Magyarul menjünk oda. Engedjetek, dolgom van. Kabinet. Welcome back, all of you. I wish we were meeting under better circumstances. But according to Hadrian's report and the second one I just received, it seems the Terramorph attack on New Atlantis was no random occurrence, but a planned strike. Is what I'm reading here true? Így van, asszonyom, szándékos támadás volt. Igen, ne aggódjon, megtaláltuk a tettest. Az a második jelentés attól van, akitől gondolom? Na, mindegy. Amúgy megtaláltuk a The tettest. second report claims to know the perpetrator as well. Did Reginald Orlais actually commit these attacks, Captain? Igen. Sajnálom, hogy ezt hallom, szükségem van egy... Mi? Pillanat, hogy ellenőrizzem. Igen, Orlens volt az. That appears to be the case, ma'am. The captain tracked that information down just after our trip to Londinian. Reginald Orlais? Wasn't there a report he'd been killed recently? Body was found floating around Etheria. Report mentioned you were sent to try and bring him in, Captain. I guess that didn't go according to plan. Ah, yes. I was told about your mission and who ordered it. Did you two suspect at the time Orlais might have been involved in the attacks? Fogalmam sincs, asszonyom, azt hittük, hogy egy ismert bűnözővel van dolgunk. Csak egy szerencsés véletlen meglepődtem, mint ti mindannyian. Well, it appears you were ahead of the curve. This report contains definitive evidence Orlais triggered the attacks via this Lazarus plant the captain and Major Sanan uncovered. Simply harrowing. Indeed. Though it would have been preferable for him to have finally faced the UC's justice, it seems both of you are to be commended for ensuring he was dealt with before he could strike again. You have our thanks. Now, with our villain unmasked, we can attend to the other matters at hand. With the threads you've brought together here, the Lazarus plant, the attacks, the heat leeches, the three of you have likely spared thousands of lives. But it now falls to the cabinet to ensure this can never happen again. As such, the cabinet will be securing the Lazarus plant on Londinian. All materials related to the plant will be classified to ensure no one else learns its true nature. A sound decision, Madam President. Egyetértek, ez a helyes döntés, asszonyom. Asszonyom, szerintem a többi frakciónak is részt kellene venni a Lázár üzem biztosításában. Az üzem biztosítása nem elég, ki kell írtani. Milyen intézkedéseket fog hozni a UC a Lazarus? Na? I'm glad you think so. So then, to our final topic. The cabinet has agreed to implement a plan that will deal with the Terramorph, and now also heat leech presence on human worlds. In fact, we've already begun enacting measures to check all UC ports and settlements for undiscovered nests. But we all understand this is only a partial solution. The project we're embarking on will be a long and difficult one. So our first step must be deciding how exactly this all will be handled. Madam President, this microbe is clearly too much of a risk. The Aseles are the safer approach. To someone with limited knowledge of biology, perhaps? The technology behind the microbe is solved science, Madam President. It isn't dangerous. Using it to wipe out the Terramorphs would be the quickest path to protecting humanity. And fast results always lead to the best outcomes, don't they? As you can see, there remains debate among the cabinet. We were hoping your group might issue a recommendation. Major? We've had a few discussions, but our group is similarly split. Only the captain has yet to weigh in. I see. Captain, I know this may not be your area of expertise, but we'd like to know your take on the matter. Na, mit gondolok? Az SLS bevetése a legbiztonságosabb út, én erre szavazok. A terramorfok már elég kárt okoztak, gyorsan ki kell írtani őket a mikrobával. Kell tennünk valamit, nem lenne elég a Lazarus üzem biztosítása?
Még mindig vannak kérdéseim a módszerrel kapcsolatban. Szükségem van egy pillanatra, hogy összeszedjem a gondolataimat. Na nem, lesz. Bevetjük ezt. I'm in full agreement. No need be delving into unpredictable sciences. And Major Sinan? Dr. Walker, you'd find this acceptable? We trust the captain's judgment. Then the matter is settled. We'll begin the process immediately. Today marks day one for the United Colonies Terramorph Management Division, making you three the founding members of the TMD. As befits such a group, the Cabinet wanted to display its gratitude. Today, we will be adding 3 new Class 1 citizens to our ranks. Class 1? For the 3 of us? Are you joking? What he means to say is, thank you, ma'am. Oh, yeah. Thank you, ma'am. Köszönöm, elnök asszony. You all have earned it. Now, there's much to be done. Major Sinan, Dr. Walker, I hope you two are willing to continue your efforts spearheading the TMD's research on Mars. We'd be honored, ma'am. As for you, Captain, the Vanguard will be providing much of the on-the-ground support for the TMD. As a member of both the Vanguard and the TMD, I believe you'll have your pick of duties. Speak to your commander, Tuala, if I recall correctly. He should be able to provide you with assignments going forward, plus help you collect the benefits that come with being named Class 1. On behalf of the whole of the United Colonies, you have our sincerest gratitude. This meeting is adjourned. Na, ezt is megcsináltuk. Nagyon jó. Hogy eltűnt innen mindenki? Beszélj túl a parancsnokkal. Reginald Orlay's days of inflicting death are over. And we have you to thank. Check in with your commanding Beszélj a officer. Victisszel a közös All your future munkáról. assignments will be going through him. Parancsnok jövő megbízásokról. Na, nézzük csak. Össze kell gyűjteni minden megmaradt erekét. Igen. Utolsó pillantások menjenek a Ginubi 2-re. Jó, és akkor elméletileg most már csak a nagy küldetések vannak. Az a baj, hogy ezt a küldetést eltöltük fényes sötétségben. Hát ezt a terrormorfosot ezt eladhatjuk, igen. NAT állomás. Kereskedelmi negyed. Talk and get paid. Your stories Hello? are a big hit. Ott voltam a terrormorf To say you támadásnál. have my undivided attention is an understatement. A lot of people were there. The accounts we've got were chaotic. What was your role in that? Én személyesen intéztem el azokat a terrormorfokat, megmentettem a napot. A UC Security-vel együtt sikerült elintéznünk azokat a gyilkológépeket. Így. Sounds like maybe you're being modest. Security isn't exactly trained for that scenario. But all right. The whole city is still on edge over the attack. We were fortunate, damn fortunate, that casualties were so low. What was it like in the thick of things? Rémisztó, sok tűzerő kell egy terrormorf kiiktatásához.
Én csak a civilek védelmére és az életben maradásra koncentráltam, nem volt időm gondolkodni. Úgy éreztem, hogy élek, amikor minden kockán forog, minden pillanat ajándéknak tűnik. Hát a legfelső. That makes what you did even more, well, amazing. It sounds like New Atlantis, heck, the whole UC, owes you a great debt. Any closing comments? I already have a good story here. Záró megjegyzés, egy kibaszott hős vagyok. Nem tudok aludni éjszaka, mert ki tudja, mikor támadnak újra a terrormorfok. No, mindenkinek tudnia kell, ki áll mögötte. A terrormorf management osztályt azért hoztuk létre, hogy ez soha többé ne fordulhasson elő. Nincs más mondani velünk, de ezt még elmondom. That's a mouthful. A thankful you guys are around mouthful. Hey, Constellation? From all of us that live here, thanks. We use the word hero a lot in news, but you really are one. When you first walked into my office, I had no idea you would be at the center of so much. And I get the feeling you're not sharing everything. Lehet, hogy nem mondok el mindent, de én már sokat mondtam neked. És akkor mi van, ha magammal tartok dolgokat? Kétlem, hogy elhinnéd mindazt, amit láttam és tettem. Vannak titkok, amiket nem mondhatok el. I get that. Really, I do. I talked with the editor, and he authorized a special bonus for someone who's worked with us so long. And maybe one day, years from now, you can fill me in on the stories you didn't want broadcast. Take care, Constellation. Még 7600. Köszi. Na, és akkor azt mondja, fiúk, lányok, hogy hello, Aszkó. Mentés. Kilép. Megerősít. És innen folytatjuk ma este. Úgy. Egy pillanat türelmeteket kérem, megnézem, hogy találok-e valakit raidre. Amint ki tudok lépni a játékból. Jó volt, mert legalább ma este be tudtuk fejezni ezt a terrormorfos küldetést is, és... Hopp, ez nem az volt. Így, igen. Mókás. Knights and Merchants. Mókást megtámogatjuk egy kis raiddel szerintem. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm szépen Szuzikának a raidet. Estére találkozunk 11 órától. Folytatjuk tovább a Starfieldet. Maradjatok raiden, megyünk mókáshoz. Sziasztok!